Sziasztok, ismét Ray. Sokat beszéltünk a különböző végszerelékekről, különböző horgokról, hogy készítsük el ezeket a végszerelékeket, hogy fogjunk több halat. Egy dolog van, amiről még nem sokat beszéltünk, ez pedig, hogy kínáljuk föl a csalit úgy a halak számára, hogy ez a halaknak is biztonságos legyen. Mert nagyon fontos az, hogy amennyiben a LED clip vagy a helikopter végszerelék, amely mondhatjuk, hogy két általános módja a csali felkínálásásának, hogyha ezek nem biztonságosak, és ha a főzsinórunk elszakad, akkor csapdába esik könnyen a hal, és ez lehet a vége egy csodálatos nagy pontnak, valószínűleg fölakadva elpusztul. És megmutatom a snag clippet. Ez a snag clip azért készült, hogy növényzet vagy akadók mellett biztonságosan horgászhassunk, esetleg 3-400 méterre beúszhassuk a szereléket. Amikor 3-400 méter távolságban horgászunk, akkor azt szeretnénk, hogy amennyiben megakasztunk egy halat, az ólomtól könnyen megszabaduljunk, így téve könnyűvé a hal számára, hogy följöjjön a víz tetejére. Amennyiben egy 6-7 unciás ólmot vagy követ használunk, akkor nagyon nehéz lesz a halat fölhúzni a víz tetejére. Hogyha egy nagy kő vagy egy ólom van a végszerelékünkön, azzal nagyon könnyen elakad bármilyen akadóba, növényzetbe. Ez a kapocs nem csak arra való, hogy könnyen megszabaduljunk az ólomtól, a horgász végéről húzva, hanem biztonságosan el tud szabadulni a hal abban az esetben, ha elszakad a főzsinórunk. Vessünk egy pillantást erre a kapocsra. Nagyon különleges kapocs, világon semmi más kapocs nem utánozhatja ezt. Megmutatom a működését. Az első dolog, egy nagyon nehéz ólmot fogunk felakasztani. Most képzeljük el, amíg felakasztjuk ezt az ólmot, hogy csónakkal 300 méterre behúzzuk a felszerelést. Ez nagyon-nagyon hosszú, nagyon-nagyon nagy távolság, nagyon-nagyon sok zsinór, hogyha elszakad 150-200 méter zsinort húz magával a hal. Így nagyon nagy az esélye, hogy elakad és elpusztul. A kapocs olyan jellegzetességekkel rendelkezik, mint egyik kapocs se a piacon. Beállíthatjuk azt az erőt, azt a nyomást, amivel megszabadulunk az ólomtól,